A part ellenségem. Medrének mélyén, ott a lusta örvény alatt, a tisza lelke bújik. Gyöngykagylók rejtik, aranyhalak őrzik a tiszát. Hulláma árján zöldes az árnyék. Meglesem a tiszát, a tolvaj bárkát, olvastam álmát. Tényleg szép. A part ellensége. És amikor reggel a víz felel, úgy szikrázott a nap, az erdő is dzsungellé nőtt, illúzió, farkas és a köd. Mint hallgatás, vagy alkalom. Vonok magány jelképek között. Ó, csak a társtalan bíztatta már, hogy van, ami és volt, s amiért érdemes ez a rekviem, a kiírtott erdő felel. Úszik, már reggel óta úszik a két part. Vagy a két ladik, hallgatásunkat az viszi, az a láthatlan harmadik. A nyár csobban a tiszában elpihen. A parton elvirágzott a fűz s a jegenye nyár. Apró pejhe zilálva száll, felleg sunyít, a tények lelke a táj. Elidőzik a gyors röptő madár a táj felett. Köröz, alá árnyékas tolla hull, aztán a kör, az égi jel bezárul. Szorul a hurok a szemhatár körül, s a részletek finom rajzán a távolba tűnő nyárfasor, mint túlparti kiáltás hosszan, elnyúltan, ahogy a fáradt menetelők szorongva menekül. Itt, a Tisza partján most megszűnik valami, amit még őriz a látvány. Már régen nem több a puszta múltnál, s csak a múlt. A megszűnés nem fáj. Szél borzolja a vizet, zavaros árján rémelve csobban a lombok közt rejtőző idegen napsugár. S a parton kuksoló gondolat rádöbben, hogy a létezés már csupán csak kép. Mindenkori gyarmat és fűzfák szegélyezte titok az álom. Halott medrek közt vérzik a folyam, hömpölygő Attila sírja. Részek totemek a kifürkészhetetlen napbukását mulatják, s az elhertált rét bűbályos harmata hűti a lüktető szemlázát. A benszülött imája átka lángol, baljós mágja a táj. Az érthetetlen szóból jövő buja hús kell,
a sámán szeretője kelleti fattyát, megmaradni örömére az úrnak, s dagadó kötélbe sodorja szalagindulatát már is a víz. Szél s rend csodaműve ez a hajnali béke. Kivár a halász is. Edzett lelke ismeri a magányt, s a fogas útját ott len. Ezer éve figyeli már ezt a mágia csodát, s a magányt, s a kérészlét, mint tükör, rögzíti a tájba képét. Nem keres társa. Ahogy a halak némán elsurrannak, ahogy a kagylók gyáván becsukódnak, a tiszavirág lárvák mélyedbe fúródnak, s érik mindegyik makacsul magában, hogy kinyíljon a tűző napsugárban, hogy elpusztuljon egyetlen egy názban. Part ellenségem, medrének mélyén, ott a lusta örvény alatt, a tisza lelke bújik, gyöngykagylók rejtik, aranyhalak őrzik a tiszát. Hulláma árján zöldes az árnyék, meglesem a tiszát, a tolvajbárkát, olvastam álmát. Tényleg szép, a part ellenségem.